A válás aszimmetrikus viszony. Biztos, hogy egyik fél úgy érzi, hogy a másik hibás, és biztos, hogy mind a ketten azt gondolják, hogy ők kevésbé hibásak, mint ahogy azt a másik gondolja. Hát éppen ezért, mert beindultak az énvédelmi mechanizmusok, meg azért, mert beindult a közösségnek az énvédelme is, hiszen a család azt mondja, hogy nem lehet nekünk olyan rossz gyerekünk, mint ahogy a házastársa föltünteti. A barátok azt mondják, hogy hát mi régebben ismerjük, mint ahogy összeismerkedett ezzel a semmire kellővel. Tehát ezek működnek, és hát ezek, mint tudjuk, azért elég kemények. Vegyük mindjárt a meg nem történt ételést, ami a hétköznapi életben nagyon jó, hiszen folyamatosan hibázunk, és akkor azt mondjuk, hogy hát igen, hát kikanyarodtam, valóban kikanyarodtam, és meg kellett volna adni a jobb kéz felől jövőnek az előny, de hát olyan jót akkorát fékezett, meg én is egy kicsit szükebbre vettem, hogy egész jól megúsztuk, hát azt a fényszórót majd kicseréltetjük, meg egy kicsit pampogott. Tehát, hogy ez egy nagyon jó dolog, mert különben az összes ilyen esemény állandóan ott lebegne a lelkünk előtt, és ilyen bűngépek lennénk, meg folyamatosan tárgyalnánk önmagunkat. De ilyenkor ez veszélyes, hiszen eltűnik az a másik szem elől, egyszerűen eltüntetjük, letusáljuk a képről, kiradírozzuk azt a hibát, ami az ő szemében meg egy trauma, ami óriási kellemetlenség. Emiatt aztán a válófelek, de még azért mondok, tehát olyan dolgokat, amik miatt el kell távolodniuk egymástól, ami miatt folyamatosan hergelik egymást. Tehát ha meg nem történt étel, és akkor a hasítás, hogy lehet, hogy én akkor ordítottam veled, de te, és akkor az ordítás, meg az okozat, az teljesen különválik, és akkor azért ordítottam veled, mert már megint rendeltél a kártyáról, amikor tudtad, hogy... Tehát, hogy különválnak az esemény sorok, egyik vagy másik emelődik ki, és lehasítódik az ordítás, mint egy komoly trauma okozó esemény. Vagy hát ugye a leginkább ilyen a projekció, hogy az egész miattad volt, az egész miattad volt. Na most ezek igazán akkor tudnak működni, amikor van egy nagyon erős eltávolodás, tehát amikor lehetőleg szóba se állunk a másikkal. Ugyanakkor a lelki dinamikájához meg az tartozik hozzá, hogy szeretnénk mégiscsak magunkat jónak föltüntetni, meg jónak érezni, tehát megint csak működtetni az eredeti jó szándékot, és a tudattalanunkban meg ott van mindaz, ami miatt azt mondjuk, hogy mégiscsak hát a megértjük a másikat, meg olyan jó lenne ezt az állapotot megszüntetni, és ez egy folyamatos küzdelemben van egymással ez a két dolog, ezért kerülik annyira egymást a váló felek, vagy az elvált felek, de ugyanakkor ezért annyira tehetetlenek, amikor mégis találkoznak.